mint a gyermek, olyan most a lelkem. Bízzál Izrael az Úrban, most és mindörökké. Ámen. Drága vasárnapot tartó és megszentelő drága gyülekezet, énekeljük 89. Zsoltárok első versét. 89. Zsoltárok első versét így kezdődik: az Úrnak irgalmát örökké éneklem, és hűséges voltát mindenkor hirdetem. Az időjárásra való tekintettel arra kérem a gyülekezetet, hogy ma végig leülve hallgassák az Isten tiszteletet, leülve énekeljünk és imádkozzunk, foglaljuk el a helyünket nyugodtan. Az Úrnak dicséretünk, mind a három verset énekeljük. 804. dicséretünk így kezdődik: hálát ad, Uram, az életért. Drága testvérek, hallgassátok meg, hogyan szól a mi Urunk élő Istenünk szava Mózes első könyvéből, Mózes első könyvének 41. fejezetéből, az első 24 versből, ahogyan az Isten tisztelet elején mondtam, az egész gyülekezet leülve, helyét elfoglalva, de szívét kinyitva hallgassa meg az élő Istennek a szavát. 2 esztendő múlva történt, hogy a fáraó ezt álmodta. Ott állt a Nílus mellett. A Nílusból 7 szép és kövér tehén jött ki, és legelt a sás között.
De 7 másik tehén is jött ki utánuk a Nílusból, amelyek rútak és soványak voltak, és odaálltak a többi tehén mellé a Nílus partján. A rút és sovány tehenek megették a 7 szép és kövér tehenet, ekkor fölébredt a fáraó. Ismét elaludt, és másodszor azt álmodta: 7 kövér és szép kalász nőtt egy száron, de 7 sovány és a keleti széltől kiaszott kalász is sarjadt utánuk. A sovány kalászok elnyelték a 7 kövér és telt kalászt. Ekkor fölébredt a fáraó, és rájött, hogy álmodott. Reggel azonban nyugtalankodni kezdett, ezért összehívatta Egyiptom minden jövendő mondóját, és minden bölcsét, és elbeszélték neki a fáraónak az álmát. De senki sem tudta megfejteni a fáraónak. Ekkor a főpohárnok így szólt a fáraóhoz: be kell ma vallanom, hogy vétkes vagyok. Amikor a fáraó megharagudott szolgáira, és őrizetbe vétetett engem és a fősütőmestert a testőrparancsnok házában, álmot álmodtunk ugyanazon az éjszakán, én is, meg ő is. Mindegyik álomnak, amit álmodtunk, megvolt a maga jelentése. Volt ott velünk egy héber fiú, a testőrparancsnok szolgája. Elbeszéltük neki álmainkat, és ő megfejtette. Mindegyikünk álmát jól fejtette meg, mert úgy lett, ahogyan megfejtette nekünk. Engem visszahelyeztek hivatalomba, Amaszt pedig felakasztották. Akkor a fáraó hivatta Józsefet, és sietve kihozták a tömlöcből, ő megborotválkozott, ruhát váltott, és bement a fáraóhoz. A fáraó ezt mondta Józsefnek: álmot álmodtam, de senki sem tudja megfejteni. Rólad azt hallottam, hogy ha meghallod az álmot, meg tudod fejteni. József így felelt a fáraónak: nem én, hanem Isten ad választ a fáraó javára. A fáraó így szólt Józsefhez: álmomban a Nílus partján álltam. A Nílusból 7 kövér és szép tehén jött ki, és legelt a sás között. De 7 másik tehén is kijött utánuk, amelyek nagyon hitványok, rútak és soványak voltak. Egész Egyiptom földjén nem láttam hozzájuk fogható rútakat. A sovány és rút tehenek megették az előbbi 7 kövér tehenet. Bár a gyomrukba kerültek, nem lehetett észrevenni, hogy a gyomrukba kerültek, mert a külsejük ugyanolyan rút volt, mint azelőtt. Akkor fölébredtem. Azután azt láttam álmomban, hogy 7 telt és 7 szép kalász nőtt egy száron. De 7 száraz sovány és a keleti szélben kiaszott kalász is sarjadt utánuk. A sovány kalászok elnyerték a 7 szép kalászt. Elmondtam ezt a jövendőmondónak, de senki sem tudta megfejteni. Eddig az Isten írott igéje. Igehirdetésre készülve énekeljünk egy ifjúsági éneket. Elhívtál, hogy vízre lépjek, mert nélküled elsüllyedek. Thank you.
Jézus Krisztus mondta egykor, és szólt hozzánk, és szól most mindannyiunkhoz, hozzád, hozzám és az egész gyülekezethez. Jöjjetek hozzám mindnyájan, akik megfáradtatok és meg vagytok terhelve, és én megnyugvást adok nektek. Köszöntöm a drága gyülekezetet az apostol szavaival. Kegyelem néktek és békesség Istentől, a mi atyánktól, és az ő egyszülött fiától, a mi úrunktól, az Úr Jézus Krisztustól. Ámen. Foglaljuk el helyünket, és úgy imádkozzunk. Hálát adunk, Urunk, az életünkért. Pedig, Urunk, ha csak az elmúlt hetünkre nézünk, akkor annyi minden dolog környékezett bennünket, a szívünket, a gondolatunkat, sokszor még testi épségünket is. Talán hosszú utak, a meleg, betegség, és annyi élethelyzet, és annyi családi dolog, ami ott kísérti a szívünket, a gondolatainkat, és nem hagy nyugodni bennünket. De, Urunk, mégis szeretnénk hálát adni az életért. Azért az életért, amelyet nekünk ajándékoztál, amit megláthatunk házastársban, gyermekben, unokában. Urunk, köszönjük neked. De, Urunk, úgy vágyunk a te megszólító szavadra, úgy várunk a veled való közösségre, és úgy szeretnénk a mai igében válaszokat kapni. Válaszokat olyan titkos kérdéseinkre, amit talán házastársunk sem tud, amit mindenki elől rejtegetünk, amit talán még csendes szobánkban neked sem mertünk elmondani. Úr Jézus Krisztus, szeretnénk, ha megszólítanál bennünket, és nem csak egy gyülekezetet, és nem csak talán a tévéképernyő előtt nézőket, hanem azokat is, akik most egyénileg vannak, és úgy vannak itt ebben a szent hajlékban, és úgy várják a te igédet, hogy szomjú hozzák, éhesek arra, hogy mindennél jobban vágyják azt, hogy te legyél az, aki megszólítod őket. Úr Jézus Krisztus, szeretnénk, hogyha itt lennél a te szent lelkedben, írott igében és a hirdetett igében is. Arra kérünk, hogy a te szent evangéliumod, örömhíred, üzeneted, szíveket megszólító üzeneted és szavad, az járja át az életünket. Úr Jézus Krisztus, a gyülekezet nevében egy szóval szeretnénk kérni. Jöjj! Ámen. Drága testvérek, továbbra is maradjunk ülve az Isten házában, és hallgassuk meg az élő Isten szavát és üzenetét, úgy, amint szól hozzánk. Bibliaolvasó rendünk szerint az ószövetségi szakaszból Mózes első könyvét olvassuk, 41. fejezetét, 25-től a 36. versig olvasom az élő Isten beszédét. Gyülekezet, nagyon figyelmesen hallgassa meg azt. Ekkor József így szólt a fáraóhoz. A fáraó két álma egy és ugyanaz. Azt jelentette ki Isten a fáraónak, hogy mit fog cselekedni. A 7 szép tehén 7 esztendő, a 7 szép kalász is 7 esztendő. Az álom egy és ugyanaz. A 7 sovány és rút tehén, amelynek utánuk jöttek ki, szintén 7 esztendő. A 7 üres, a keleti széltől kiakasztott kalász, az éjség 7 esztendeje lesz. Erről mondtam a fáraónak, hogy Isten megmutatta a fáraónak, mit fog cselekedni. 7 esztendő jön, amikor nagy bőség lesz Egyiptom egész földjén, de az éhínség 7 esztendeje következik utánuk, amikor minden bőséget elfelejtenek Egyiptom földjén, és éhínség fogja emészteni az országot. Nem is fogják tudni, hogy bőség volt az országban, az utána következő éhínség miatt. Olyan súlyos lesz az. Azért ismétlődött meg kétszer is a fáraó álma, mert Isten elhatározta ezt, és hamarosan véghez is viszi az Isten. Most azért szemeljen ki a fáraó, hogy értelmes és bölcs embert, és állítsa azt Egyiptom élére. Ezt tegye a fáraó, rendeljen az ország fölé felügyelőket, és szedessen 5 Egyiptom országában a bőség 7 esztendejében. Gyűjtsenek össze minden élelmet a következő jó esztendőkben, halmozzák fel a gabonát, és a fáraó felügyelete alatt őrizzék az élelmet a városokban. Mert ez az élelem lesz az ország tartaléka az éhínség 7 esztendejében, amely majd eljön Egyiptomra, és akkor nem pusztul el az ország az éhínség idején. Eddig Isten írott igéje, a gyülekezet figyelmesen hallgassa az ige hirdetést, és a gyermekek Isten tiszteletre, tiszteletes asszonnyal fáradjanak ki. Drága testvérek,
Úgy kezdődött a ma felolvasott igeszakaszunk, bibliaolvasó rendünk szerint az első szavak ezek voltak, hogy 2 év múlva. Nagyon-nagyon hangsúlyos ez a mai igeszakaszban azért, mert ez a József, aki álmokat fejt meg, ahogy felolvastam, ez a József, aki színről színre beszél a fáróval, aki megérti az Isten akaratát, hát az 2 évig mégiscsak a börtönben van. Ha valaki ismeri József történetét, az tudja azt, hogy hogyan kerül a börtönbe, hogyan fejtott meg álmokat, és eltelik 2 esztendő. 2 év eltelik, miután újra József képbe kerül, miután a fáró álmot lát, és miután újra hivatják, de eltelik 2 év. És ebben a 2 évben ott van József a börtönben. Nem írja le a Szentírás, hogy mi történik vele. Nem írja le, hogy min gondolkozott. Nem írja le a napi imádságait. Nem írja le azt, hogy hogyan töltötte ott a napjait, de mégiscsak 2 éve vár a történetben a szabadulásra. Hadd kérdezzem meg ez alapján, az ige alapján a gyülekezettől azt, hogy mikor volt legutoljára szabadulási élményed? Amikor azt érezted, hogy megszabadít az Isten. Amikor valamiért imádkoztál, vártál, olykor türelmesen, olykor türelmetlenül, olykor talán haraggal a szívedben az Isten felé, olykor pedig nagy imádsággal és alázattal, de vártad azt, hogy Istenem, szabadíts meg engem, mert itt vagyok a mélységben, ahogyan József, itt vagyok a börtönben, és Uram, várom azt, hogy újra, mint a kút mélyéből kihúzzanak, és ott vagy lent a mélységben. Nem olvastam fel, hogy hogyan fejeződik be az előző fejezet. 23. verssel fejeződik be a 39. fejezet Mózes első könyvében, de a főpohárnok nem gondolt Józsefre, hanem megfeledkezett róla. Azt gondolom, hogy ez az érzés az ismerős mindannyiunknak. Mindenki életében volt olyan, amikor elmondhattátok azt, hogy hát az az ember már nem gondolt rám. Sőt, mindaz, ami együtt történt, ami velünk történt, arról ő megfeledkezett. Pedig elmondja majd a főpohárnak, hogy milyen jót tett vele, hogy ő segítette ki őt a börtönből, hogy ő fejtette meg az álmot, és talán meg is ígérte, és elmondta neki, hogy majd én jót teszek, de megfeledkezett erről a főpohárnak. Hányszor feledkeznek meg rólunk is? Hányszor érezzük azt, hogy hát rólam megfeledkeztek? Hogy rám nem gondolnak, velem nem számolnak. Én egy ideig, óráig jó voltam, én egy ideig, óráig mentem, de mégis megfeledkeznek rólam. És mennyiszer vagyunk mi is így testvérek, és mennyiszer vagyok én magam is így, hadd legyek őszinte, és hadd legyek bűnvalló, hogy hányszor megfeledkezek embertársról, barátról, családtagról, fontos emberekről, megfeledkezünk. És hányszor gondoljuk azt, hogy megfeledkezett rólam az Isten. Talán gondolhatta ezt József, nem akarom az ő szájába adni azokat a szavakat, amik nincsenek az igében. De ez a József ott van 2 éve. És talán minden nap eszébe jut az, hogy megfeledkezett rólam az Isten. Még az Isten is elfelejtett, még az Isten sem gondol rám. Nem nehéz behelyettesíteni ezeket a szavakat azoknak a testvéreknek a szívébe, akik kórházi ágyon fekszenek, vagy gyászolnak, vagy valami reményvesztett élethelyzetben vannak. Ezek a szavak nem üresek, hanem nagyon is súlyosok mindazoknak, akik tudják, hogy milyen az, amikor kiállt az ember. Milyen az, amikor a Zsoltáros szavaival, a 13. Zsoltárból, meddig tart ez, Uram? Végképp megfeledkeztél rólam? Meddig rejted el orcádat előlem? Meddig kell magamban tanakodnom és bánkódnom szívemben naponként? Ez nem József Zsoltára, de lehetett volna az övé. Meg lehet a miénk. Amikor egy-egy élethelyzetben ezt mondjuk, hogy meddig tart ez még, Uram? Lehet kis dolgokra vonatkoztatni. Meddig tart ez a hőség, Uram? Meddig tart ez az életemben? Meddig tart ez a betegség? Meddig tart, amíg a kamasz gyerekem már felnő, és már nyugdom lesz egy kicsit? És lehet sokkal súlyosabb dolgokra vonatkoztatni. Uram, meddig tart? Nem volt egy ítélet József kezében, hogy ezt a 2 évet, ezt fél lábon is kibírom, aztán megyek. Hanem nem tudta, hogy mikor lesz a szabadulás. Hanem nem tudta azt, hogy mikor jön el az életében az a pont, amikor megmenekül. De az Isten készíti. És hadd mondjam el mindannyiótoknak, hogy egyik őtökről sem feledkezett meg. Ézsaiás prófétában azt olvashatjuk, megfeledkezik-e csecsemőjéről az anya,
Nem könyörölem méhe gyermekén. De ha ő meg is feledkeznék, én akkor sem feledkezem meg rólad. Ezt üzeni ma neked az Isten. Hogy ahogyan Józsefről nem feledkezett meg, ahogyan az Isten nem feledkezik meg rólam, az ígéretéről, és nem feledkezik meg rólad, az Isten gondolatában és tervében ott vagy. 8. Zsoltárban van egy rész, szoktuk énekelni is. Micsoda az ember, hogy gondod van rá. Szó szerinti fordításban micsoda az ember, hogy emlékezel rá. Nem olyan régen találkoztam egy olyan alsós tanító nénimmel, akinél őszintén meglepődtem azt, hogy ő tudja, hogy ki vagyok. Eltelt 30 év, és mondta, hogy hát Márkin, tudom, hogy maga az, hát emlékszik. Nem emlékeztem, csak tudtam, hogy kicsoda. És úgy végig gondoltam, hogy ki lehettem én az ő osztályába, és valószínűleg nem csak rám emlékezik, hanem minden egyes gyermekre. Hát ha egy kedves pedagógus emlékezik az ő növendékére, ha egy kedves szomszéd emlékezik arra a gyermekre, aki elköltözött valamikor, az Isten hogy nem emlékezne rólunk? Ki vagyok én? Kik vagyunk mi, hogy az Isten gondolatában ott vagyunk? Azok, akiket nagyon-nagyon szeret. És el nem feledkezik, és meg nem feledkezik rólad, és meg nem feledkezik gyülekezetekről, meg nem feledkezik házaspárokról, családokról, kiáltó szavakról, az Isten nem csukja be a szívét. Még akkor is, hogyha azt mondjuk, hogy hát Uram, mint Józseffel együtt 2 éve várom a szabadulást. És Uram, Józseffel együtt én is olyan reménytelen vagyok, és 2 éve vágyom azt, hogy történjen valami, hogy újra szólj, hogy újra úgy halljam a te hangodat. Ott a mélységben nem tudom, hogy hogyan, de eljutott az Isten szava Józsefhez. És az Isten szava eljut hozzád, és nem hagyja, hogy csüggedj, hanem azt akarja az Isten, hogy hidd és tudd, hogy ő kihoz téged onnan. Bármi is van, az Isten meg nem feledkezik. Bármi is történik, bármi az ítélet, legyen az orvosi, vagy bármilyen, az Isten nem feledkezik meg rólad. Álmokat lát a fáraó. Felolvastam 2 részletben is tehenekről, kalászokról, sok-sok mindenről. Mondhatnánk azt, hogy olyan álmok, amiket olykor mi is álmodunk. Én magam is szoktam felkelni és mondani a feleségemnek, hogy őrült dolgokat álmodtam. Nem minden az Isten eszköze. De olykor ott vannak az álmok a szívünkben, és a Szentíró lejegyzi ezt. És valljuk be, testvérek, ilyen álmot látni, az borzasztó. Főleg, hogyha hallottuk a magyarázatát, hogy az arról szól, hogy jön egy pusztulás. De abban is van evangélium. És hadd hozzam hozzátok, hogy mit álmodik ez a fáraó. Egy olyan szelet álmodik meg, ami minden évben Afrikában betör az emberek életében. Úgy is lehet mondani, hogy sirokkó szél vagy hamszim szél, keressenek nyugodtan rá a testvérek. Azt jelenti arabul, hogy 50, mert 50 napig tombol. Vannak olyan videók, hogy mennek az autópályán, és egyszer csak elindul a szél, és fordulnak meg, mert másodpercek vannak. És azt álmodja ez a fáraó, ezt mondja el, csak nekünk nem mond olyan sokat, hogy azt álmodtam, hogy a kalászokat a keleti szél felperzselte. És valóban mondhatjuk azt, hogy mi közünk van ehhez a sirokkó viharhoz, mi közünk van ehhez a hamszim szélhez, hát semmi. De nincs olyan sirokkó vihar az életünkben, ami egy pillanat alatt így üt be. És mindazt, ami odáig jónak tűnt, ami szép volt az életünkben, azt felégeti egy pillanat alatt. Nem volt még ilyen házasságban, gyülekezet életében, egyén életben, hogy egy másodperc alatt történik valami, és minden megváltozik. Betörhet így, idősebbek ezt jobban ismerik és érzik ezt az érzést, amikor betör egy betegség. Fiatalon nem is hisszük el, hogy van betegség. De betörhet házasságba is ilyen, betörhet az életünkbe, betörhet gyülekezet életébe, betörhet az én egyéni életemben olyan vihar, még azokkal is, akik az Istennel járnak. Megremeg a fáraó, testvérek, úgyhogy palotában van, hogy őrök ezrei vigyáznak rá, hogy mindent tud, hogy az egész világ a lába előtt hever, és mégis lát valamit, és megremeg a szíve. Azt írja az ige, hogy felkel és nyugtalan volt. Egy alkalommal a tanítványok éppen eveznek át, Genezáret tó partján, a semmiből nagy vihar történik,
megijednek, és azt mondják, Mester, nem törődsz azzal, hogy elveszünk. Pedig ismerik azt a Zsoltárt, hogy nem szunnyad és nem alszik Izrael őrzője. És mégis felkeltik Jézus, elveszünk. Bevallom testvérek, sokszor vagyok én magam is így. Nem gondolom, hogy hitetlen vagyok ezért. De van, amikor elhatalmasodik a vihar, a szél, a sirokkó szél a szívemben, és azt mondom, Jézus, hát én elveszek. Elvesznek népek, elvesznek családok, mert olyan erővel törnek be az ember életébe tragédiák, hogy minden oda lesz. Felforgat és megéget szabályszerűen mindent. És testvérek, ebben az egy mondatban, hogy a kalász a keleti széltől kiaszott, de kisarjad, ebben óriási üzenet van. A Szentírás nyelvéhez nem nyúlhattak hozzá azok, akik hagyományozták évszázadokon és évezredeken keresztül. Pontokkal jelölhettek egy-két dolgot. És képzeljétek el, testvérek, hogy ott, ahol a de előtt egy vessző van, ott a Szentírásban van egy óriási, mi azt mondanám most, hogy felkiáltójel. A kalász a keleti széltől kiaszott, pont, de mégis kisarjad. Micsoda üzenet, hogy ők meglátták ebben ezt, hogy lehet, hogy jön a keleti szél. Lehet, hogy mindent felperzsel, mindent, ami érték, mindent, ami fontos a szívemnek, a lelkemnek, fizikailag vagy lelkileg, betör valami az életben, és minden kiasszik. Aztán mégis kisarjad. Mégis kisarjad, mégis elindul, mégis élet van benne. Amikor mégis elindul, amikor ott van az életünkben, az az egy szó, hogy mégis. Hányszor láttunk úgy, hogy jön egy jégeső, vihar, nagy szél, minden virág ledől, búzakalászok elfekszenek, minden oda látszik. És ahogy sétálunk a kiskertben, mégis van egy apró, ami ott növekszik, és hirdeti azt, van élet. A fáraó álmában még magyarázatlanul, még nem tudja a magyarázatot, de az Isten már belecsepegtette, hogy van tovább, van örömhír, nincs vége, nem csak az apokalipszis látod, nem csak azt, hogy minden elveszik ott a viharban, hanem az Isten beleírja azt is, de kihajt továbbra. Ebben a mondatban, most sajnálom, hogy nincsenek itt azok az ifjúsak, akik ilyen nagy nyelvészek, de két igeidő van benne a Szentírásban. Az egyik arra irányítja a figyelmet, hogy elszáradt, ami elszáradt, és a kisarjad szó pedig arra, hogy aki azt véghez viszi. Nincs beleírva az Isten neve. De ahogy meg van fogalmazva, azt jelenti, ezt az Isten tette az életben. Azt, hogy mégis elindul valami, azt az Isten adja meg. Testvérek, vannak ilyen mégisek az életetekben? Amikor azt láttátok, hogy minden oda a szélben, minden vége, minden felperzselt, minden felégett, mindent oda lett a betegség miatt, vagy nehézség miatt, szétment egy család, vége van. És mégis van tovább. És mégis van élet, és mégis van ott valami, mégis elindul a hamuból, és életet tör magának, mert az Isten nem a romlás istene, hanem az Isten az élet Isten, aki akarja az életet, aki azt akarja, hogy az életben, ha minden úgy látod, hogy elveszik, mégis van egy kis esély, mégis van tovább. Amikor azt látták a tanítványok, hogy minden elveszik, hogy az ő mesterüket elvitték, és így is fogalmaznak, hogy elvitték, és nem tudjuk, hová tették, akkor ott volt, hogy jött az angyal, és nem hagyta azt, hogy minden oda legyen. Hányszor van ilyen testvérek az életben, hogy úgy látszik, minden oda van. Az én életemben is volt számtalan ilyen élethelyzet, amikor azt tudtam mondani, hogy nincs tovább, vége van. Feljegyeznek egy anekdotát, nem tudjuk, hogy igaz-e, hogy amikor Kolumbusz Kristóf sokat szóra kísérelte meg azt, hogy pénzt és mindent kérjen arra, hogy ő elinduljon és Indiába eljusson, és sokáig nem kapott, akkor egyszer sétált azon a részen, amit úgy tartottak, hogy Európának a legszélebbi pontja, és egyszer csak egy ismeretlen gyümölcsöt hozott oda a víz, amit ő még soha nem látott.
És azt tartja az anekdota, hogy az az ismeretlen gyümölcs olyan bátorságot, olyan motivációt, olyan erőt adott neki, hogy mégis kísérlem, és mégis megyek tovább. Sokszor vannak az életünkben olyanok, amiben, hogyha minden jól megy, akkor csak arrébb rúgnánk. Hogyha ennek a Kolumbusz Kristófnak minden rendben lett volna, és akkor fogja, vagy talán fel sem veszi, csak arrébb rúgja. Hagyja, vigye a víz. De amikor szükségünk van rá, akkor belekapaszkodunk, hogy Uram, hát te akarsz valami újat, akarsz valami többet. Mégis akarod ezt. Amikor 1% esély van az életben, abban az Isten azt kiáltja, és azt üzeni bele a világba, nem feledkeztem meg rólad. Pedig mondhatnánk azt, hogy Egyiptom nem az Isten népe volt, nem a választott népe. És mégis ebben a történetben ott van az, hogy nem feledkezik meg róla. Ahogyan nem feledkezett meg Józsefről, és hivatja őt. És elkezdi megfejteni az álmot. És elmondja neki, hogy hát én azért hivattalak ide, mert neked kell álmot megfejteni, mert hallottam, hogy te mire vagy képes, és ezt neked meg kell tenned. És azt mondja, testvérek, ez a József, egy borzasztó önuralma van ennek, hogy nem én, hanem az Isten. Szó szerinti fordításban azt jelenti, nem bennem van a megoldás. Amikor azt gondoljuk egy-egy élethelyzetben, hogy ha nem én, akkor ugyan ki. Ha nem én, akkor majd ezt ki fogja megtenni. Ha nem én, akkor hogyan fog az tovább menni? És hogy József el tudja azt mondani, hogy nem bennem van. Hogy nem bennem van. Ez nagyon nagy alázat kell, amikor el tudjuk mondani, hogy nem bennem van a megoldás. Nem tőlem fog származni. Nem én fogom hozni. Nem én fogok gyógyulást adni. Nem bennem van. De ebben az egy mondatban valakire mutat. És azt mutatja, hanem az Istennél. Nem bennem van, hanem az Istennél kell keresni mindazt, amire neked kérdésed van, félelmed van. Akár legyél a fáraó, akár legyél itt Pákozdon 2025. augusztusában, és keresel valamit, hogy ki fog rajtam segíteni, ki fogja nekem azt megmondani. Nem bennem van. Nem azt mondja, Isten békességet válaszol a fáraónak. Szó szerinti fordításban békességet válaszol a fáraónak. Hát olyan sokszor szeretnék ezt a békességet. Szinte minden Isten tiszteleten elhangzik az a fohász Jézus szájából, hogy jöjjetek hozzám mindnyájan, akik megfáradtatok, és én megnyugvást adok nektek. Ki nem vágyik erre? A hét fáradalmaiból, nehézségből, házasságból, családból, ki nem vágyik arra, hogy Uram, az én nyugtalanságomra, hát hozz gyógyulást, hozz megnyugvást, hozz békességet. De itt nem csak azt jelenti, hogy Jézus oda hív bennünket, mond pár dolgot, pár perc, mehetsz tovább, mert megnyugtattalak, mint egy nagymama a kisunokáját, mehetsz. Nem erről van szó, hanem arról, hogy maga az Isten válasza, maga az hozza el a békességet. Nem azt a percnyit, amikor megnyugszok, és azt mondom, hogy hú, ez sikerült. Nem égett oda a leves, meggyógyultam, elkerültem egy balesetet a piros lámpánál. Nem csak a pillanatnyi megnyugvást hozza, hanem azt az állapotot, amiről azt tudjuk mondani, hogy az én szívem csak Istenben nyugszik meg. Azt az állapotot, amiről azt mondja a Szentírás, békesség. Emlékeztek, testvérek, együtt hallgattuk az igét, amikor a bezárt ajtóknál Jézus Krisztus megjelenik, és mit mondott nekik? Egy szót mond. Békesség. Ami nem azt jelenti, hogy nyugodjatok meg, csak én vagyok. Ami nem azt jelenti, hogy hát üljünk le egy kicsit, higgadjunk le, higgadj le fáraó, higgadjatok le tanítványok. Nem ezt jelenti, hanem azt jelenti, hogy amikor én az Istennel vagyok, az Istenben vagyok, akkor van egy békességem. Nem azért, mert nem jöhet óriási szél, és nem jöhet az életembe betegség, és nem törhet be az életembe ezernyi dolog. Nem ezért, hanem azért, mint a kivetítőn látjuk, az Isten az ő oltalmát, az ő szárnyait kitárja felénk.
62. Zsoltár mondja, Isten oltalmában és az ő szárnya alatt az ő népe újjong. Isten szárnyai alatt lenni olyan, mint maga a békesség. Nem tudom, milyen madár, ez biztos valaki jobban tudja, de láthatjuk a kivetítőn, hogy az apamadár az édesanyját és a fiókáit az esőtől óvja és védi, ott a viharban is békesség van. Azt mondja József, békességet fog hozni az Isten. És persze utána elmondja, hogy óriási éhínség, lesz bőség, de lesz olyan időszak, amitől az emberek nem is emlékeztek olyanról, ez mind ott lesz. És valljuk be, ezt már nem szívesen halljuk. És én is úgy hezitáltam, hogy felolvassam ezt, mert elég csak odáig az ige, hogy hát majd az Isten békességet hoz. De benne van az is, testvérek, hogy a keresztény embernek is nem csak ilyen sima az útja, nem csak wellness az útja, hanem abban van nehézség. Van mélység és van magasság. De az Isten válasza békességet hoz. Mi az Isten válasza? Elsőrenden ő maga. Azt mondja Augustinus, az Istentől félő szív csak Istenben nyugodhat meg. Maga a válasz, maga Isten. Az Isten válasza sokszor az ige. Hogy én abban oltalmat és békességet lelek, hogy abban szól hozzám, hogy abban megerősít, hogy abban válaszokat ad, hogy abban kérdéseket intéz hozzám, hogy az bűnbánatra indít, vagy örömre. Az Isten igéje az válasz. És a te életedre és az enyémre a legnagyobb válasz Jézus Krisztus. Mert ő eljött ebbe a világba. És nem csak a vihartól mentette meg a tanítványokat, nem csak meggyógyította a leprást, vakszemét adta vissza, meg a sántának a járását, meg Jairusnak a kislányát, ezek nagyon nagy dolgok, nem akarom kicsinyíteni, de hát az életben, az örök élet vonatkozásában maga a békesség az, hogy én Krisztusé vagyok. Hogy én Krisztusé lehetek, hogy én úgy tekinthetek a jövőre, bármi nemű jövőre, hogy én az övé vagyok, és maga Jézus mondja azt, hogy az én kezemből soha senki ki nem ragadhat benneteket. Az Isten válasza minden félelemre Jézus Krisztus. Nem különös, testvérek, hogy először 7 bő esztendő jön, és majd csak utána jön a 7 szűk esztendő. Miért nem fordítva? Miért nem úgy történik, hogy először túl vagyunk a nehezén, majd újra nagy virágzás jön, és minden rendben lesz, és akkor majd jön a termés, minden gazdagság. Miért van az, hogy 7 bő, és akkor majd jön a 7 szűk? Azért, testvérek, hogy az áldásban ismerjük meg az Istent. Hogy az áldáson keresztül térjünk az Istenhez. A Heidelbergi Kátia megtérés fogalmát, azt nagyon érdekes, hogy nem a bűnbánathoz teszi, nem a bűnbánat részhez, meg nem a félelem részhez, hanem a hálaadáshoz. Amikor én tudok az életemben úgy lenni és élni, hogy tudom, hogy mindazon, amin van. Ez az új ing, amit múlt héten vettünk a feleségemmel, az Isten kezéből jön. És lehet, hogy lesz olyan idő, amikor majd foltozni meg varni kell, mert annyira nincs. De hogy tudom azt, hogy áldás alatt van az életem, és abból én nem csak raktárakat töltöm fel, nem csak az 5. fizetem be, hanem a szívem is feltöltődik azzal, hogy az Isten képes áldást is adni. És amikor majd jönnek azok az idők, amiről azt mondjuk, hogy nem szeretem idők, jönnek a nehézségek, van miből erőt meríteni. Hogy igen, ott volt velem a viharban Jézus. Amikor azt mondja, hogy menjetek el és tegyetek tanítvánnyá minden népeket, hát hogyan, Uram? Hát te a saját szemünk láttára felemelkedsz, ott Betánia mellett. Nem vagy itt velem, hogyan? Hát emlékezzetek vissza, hogy ott voltam a viharban. Hogy Jairus kislányának a kezét együtt fogtuk meg. Hogy ott voltatok, amikor elhengeredett a kő, és láttátok a lepleket, és láttátok a szegek helyét. Megtapasztaltátok, hogy milyen, amikor gyógyulnak körülöttünk az emberek. Amikor 5000-en laknak jól, amikor bőség van. Tudsz háládással a szívedben a bőségre tekinteni? Talán meséltem egyszer a testvéreknek, hogy egy helyütt helyettesítettem hosszabb ideig.
És ott egy bácsi Márk evangélium alapján, amikor prédikáltam az 5000 ember megvendégeléséről, ő utána odajött és elmondta azt, hogy hát tiszteletes úr, én mindent úgy nagyon szépen elhiszek, a gyógyulásokat, azt is elhiszem, hogy a tenger ketté állt, és úgy ment át rajta a nép, na de hogy ennyi kenyér és ennyi hal, meg 5000 ember, meg előtte meg 4000, ezt valahogy nekem nem. És név nélkül kérdezem tőle, hogy tetszettek ide jönni abba a faluba, és büszkén meséli, hogy amikor mi ide jöttünk, egy szobás kis parasztházunk volt, egyetlen egy szekrényünk, és azon egy lembászon kis terítő volt, alig volt egy-egy rend ruhánk, és most. És mondom, most 2 fiam van, mind a 2-nek nagy lagzit csináltunk, évenként hízókat vágtunk, mind a 2-nek egy-egy ladát vettem. Mondom, ez nem a kenyér sokasítási történet a maga életében? Amikor áldás alatt volt, amikor jött a bő esztendő? És tud erőt meríteni akkor, amikor úgy látszik, hogy fizikailag meg lelkileg is jönnek azok az idők, amiből azt érezzük, hogy most nem vagyunk áldás alatt. De az Isten ott is ott van. De az Isten a viharban is ott van. De az Isten minden alkalommal ott van. És úgy terjeszti ki az ő szárnyait az életünk felett, mint a kivetítőn a kismadár. Óv és véd bennünket. A testvérek, hogyha most azt érzitek, hogy áldás alatt van az életetek, akkor tudjuk azt énekelni majd otthon is, amit énekeltünk, hogy hálát adok, Uram, az életért. Ez nem csak egy ilyen olcsó ének, hanem egy hitvallás. Hálát adok, Uram, az életért, mindenért, ami benne van. Mert mindaz, ami előttem van, én abból merítek erőt. És abból kapok erőt, hogy mennyi minden volt, és mennyi minden történt az életemben. És lehet, hogy jön majd sirokó szél. De az Isten engem ott is, abban is mindvégig meg fog őrizni. És nem hagyja, hogy elsodorjon. Ha válaszokat keresünk, akkor azok a válaszok legyenek az Isten válaszai. A válaszokra vágyunk, és békességre, döntések előtt, vagy bármiben az életünkben, nehézségben, betegségben, kétségekben, keressük az Istent. Mert azt mondja József, és ezt hirdeti ma nektek, az Isten majd válaszol, békességet hoz. Legyen így ebben az életben. Ámen. Gyertek testvérek, imádkozzunk. Urunk, talán 2 éve várunk válaszra, mint József. Vagy talán 5, 10 vagy 20 esztendeje. És Urunk, olyan sokszor érezzük azt a Zsoltárossal együtt, hogy meddig tartanak dolgok az életünkben. Meddig érezzük azt, hogy nem válaszolsz, hogy nem szólsz, hogy nem hordozol bennünket. És Urunk, olyan sokszor arcunk pirulásával látjuk, hogy az is a te tervednek a gyönyörű műve, és minden el van rejtve a te gondolatodban, a te nagy terveidben. Uram, olyan sokszor érezzük azt, hogy elfeledkeznek és megfeledkeznek rólunk. És Urunk, ebben az életben, ha mindenki el is feledkezik rólunk, akkor te meg nem feledkezel, te el nem felejtesz bennünket. Urunk, nem tudjuk, miért vagyunk olyan drágák és becsesek, hogy a te gondolatodban, az te emlékezetedben el vagyunk rejtve. És nem csak gondolsz ránk, hanem gondot is viselsz, és elküldted a fiadat, hogy nekünk örök életünk legyen. Urunk, olyan sokszor rémképeket látunk, akár éjszakai álmokban, akár előttünk vannak ilyen félelmetes rémképek. De Urunk, köszönjük, hogy te akkor is ott vagy, amikor bőség van, amikor gyermekáldás van, amikor gazdagság van, amikor egészség van, amikor erő van. És te ott is ott vagy, amikor ezek elvesznek, amikor elköltöznek rokonok, amikor gyászolunk, amikor nehézségek vannak, amikor jönnek a nem szeretem idők, de ott is ott vagy. Uram, engedd meg, hogy ne higgyük azt, mint a tanítványok, hogy elveszünk és vége lesz, hanem bármilyen vihar támad ránk, bármennyi ideig tart, engedd meg, hogy meglássunk benne téged. Úgy, ahogyan a kisfiúkák biztosak abban, hogy valaki a fejük felett kitárja az ő szárnyait, és óvja és védi őket. Uram, így tárt ki felett a gyülekezet felett, életek felett, özvegyek felett, gyászolók felett, fiatalok felett. És Urunk, engedd meg, hogy tudjuk és higgyük, hogy te vagy az, aki a te átszegezett kezedet a mi életünk felett kitárod.
Így fohászkodunk minden háborúban lévőkért. Így fohászkodunk azokért, akik most nyaralnak, utaznak, távol vannak, vagy betegágyon fekszenek. Urunk, fohászkodunk minden keresztény emberért, és minden magyar testvérünkért jelenlegi határokon innen és túl. A Kéklő Adriától a Havas Kárpátokig, Kőrösfön keresztül. Úr Jézus Krisztus, Te áldj meg bennünket. Ámen. Ti azért így imádkozzatok: Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a Te neved, jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsáss meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek. És ne védj minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Ámen. Bizony nem szunnyad, nem alszik Izrael őrzője. Ámen. Gyülekezet, foglalj el helyét. Drága testvérek, hallgassuk meg a hirdetéseket. Egy hirdetés van igazából.